Majoros Péter Pál vagyok, Nyíregyházáról. Hát én a terméket ez év május végétől a múlt hét végéig folyamatosan szedtem. Ez teljesen a saját kedvtelésemre megismerkedtem a termékkel, és el kell, hogy mondjam, hogy engem 2007. március 14-én megoperáltak, tehát tüdőrákos lettem. Fél tüdőmet kioperálták, és azóta így éltem, de viszonylag elég jól átvészeltem a Jóisten segítségével ezt a komoly betegséget, de az utóbbi években már éreztem, hogy úgy egy picit kezdek gyengülni, és ehhez hasonlók, és mondom, hogy most már az ilyen természetes gyógymódokhoz folyamodom, és egyéb injekciót vagy ilyen dolgokat nem nagyon szedtem, és nem is kaptam, és az a lényeg, hogy elkezdtem ezt a terméket szedni, mondom, május végétől, június elejétől, és folyamatosan szedtem. És azt tapasztaltam, sokkal fittebbnek éreztem magam, erősebbnek. El kell, hogy mondjam, hogy ezt megerősítsem, hogy én a Holló utcán lakom, Nyíregyházán, a 3. emeleten. Tehát aki tisztában van ezzel, hogy egy féltüdősnek mit jelent az, hogy most utána viszi föl a cuccot, amit megvásárol napról napra, tehát, hogy mondjam, egy komolyabb igénybevételt igényel, és azt tapasztaltam, hogy sokkal könnyebben tudom ezeket a dolgokat megoldani, frissebb vagyok, gyorsabb, és nagyon kedvezőek a tapasztalataim ezzel az EO Minerál géllel kapcsolatosan. Azt elmondanád-e, Péter, a kedves nézőknek, hogy melyek azok a termékek, amiket te fogyasztottál? Tehát én a kapszulát fogyasztottam, amelyből naponta először 4-et, aztán később figyelmesen elolvastam, mert hogyha megnézzük, az van, hogy ahhoz, hogy hasson is, tehát a szervezetbe úgy épüljön be, tehát ahhoz minimum 4-6 darabot kell elfogyasztani belőle, tehát 3x2-t, és ezt a mennyiséget tartottam célszerűnek, így is vásároltam meg, tehát nem olyan drága, tehát elérhető, és ezért is tudom javasolni mindenkinek, hogy igenis próbálja meg, a szervezetét készítse fel, előre gondolkozzon, ne akkor, amikor már érzi, hogy különböző problémái vannak. Mondom, engem nagyon jól megerősített, és csak ezt tudom mondani, hogy ez a termék, ez a szuper gél, ez nagyon kellemes és jó. Jó. Tehát te az Algeo nevű termékről beszélsz, hogy a kedves nézők is tudják. Igen, az Algeóról beszélek. Kiegészítettem még ezt a por termékkel is, az Enteroval is. Azt az elején szedtem, bevallom őszintén, hogy az utóbbi időben nem szedtem, de most már, hogy vége a nyárnak, és folyamatosabban itthon vagyok, Nyíregyházán. Most azt is fel fogom újítani, mert jön a szeptember, október, és térre ugye fel kell tuningolni magunkat, természetesen, hogy jó kondiba érezzük magunkat, és kiegészítem a népi hagyományos fokhagyma, lilahagyma, stb. Méz, ahogy elő van írva. Szóval erre mindenkinek oda kell ügyelni, és hogyha erre az ember odafigyel, szerintem akkor a Jóisten segítségével fel tudjuk venni így a természet erejével, a betegségek ellen az erőt, és meg tudunk gyógyulni, és erősek tudunk lenni. Köszönöm szépen, jó egészséget kívánok! Nagyon szépen köszönöm!